G2! Hold on! Oké, bal 11! Felvételem így nem lesz. Hát így nem. Ez biztos, hogy jó ötlet, G. Filmes crossing. Mi a szörnyű, de hogy mindig be kell mondani, hogy szeretnénk megköszönni mindenkinek, hogy eljöttetek a Farki emlékversenyre. És hát ez egy nagyon szomorú dolog, de úgy gondoltuk, hogy ez az esemény, ez sok olyan embert, aki Farkival kapcsolatban volt, hogy a paintball most pályafutás alatt meg fog mozgatni, hogy eljöjjenek. És valóban is olyan emberek és olyan csapatok jöttek el, akiket már nagyon-nagyon rég, tehát tényleg így van, akiket több éve nem láttunk. Úgyhogy ezúton is szeretnénk megköszönni, hogy eljöttetek. Úgyhogy el is kezdeném az eredményeket olvasni. Természetesen ugyanúgy, mint eddig, a hátulról visszafele megyünk. 3 ponttal, -17 body counttal 10. helyezett lett a Triple X csapata. 9. helyezett lett 9 ponttal és -12 body counttal a Hannibal Team. 8. lett 9 ponttal és -10 body counttal a Bad Boys. 7. 9 ponttal és -6 body counttal a Mad Dogs. 6. 9 ponttal és szintén -6 body counttal, viszont az egymás ellen nyert mérkőzéseket a Budapest Porn Stars nyerte, ezért ők kerültek följebb. Rabétrán a 6. lett Budapest Porn Stars. 5. helyezett 15 ponttal és 3 body counttal a Senior csapata. 4. 15 ponttal és 5 body counttal, tehát 2 body count különbséggel a Syntax Error. 3. lett 18 ponttal és 8 body counttal a Join csapata.
Az EPVS Akadémia eddigi legszebb eredményét, tehát a második helyet szerezte meg 18 ponttal és 9 body counttal. Ez az bazd meg! Viktor. Ja. Igen. Viktor, egy pár szót szeretnél szólni? Ja, gyere, persze. Mindenképpen. Mariból. Igen, nagyon köszönöm, ha bírok a bírózást, a versenyszervezőnek a szervezést, és hát én is úgy gondolom, hogy ez egy méltó emlékezés volt Farkira, illetve hát ennyi szó. És a mai nap győztese 27 ponttal, 18 body counttal, a Budapest Porn Stars 2-es csapat. Én most fotoriporterkedek. Erik mestere nyert. Fotót! Köszönjük szépen! Tényleg nagyon szomorú, hogy egy ilyen alkalom mentén kellett beszélni. Amennyiben a szülei vagy a hozzátartozói vagy barátnői vagy bárki igényt tart arra, hogy ezt egy emlékként el tudja ha szívesen felajánljuk. Segítek, én vagyok a felvezető. Ez tényleg Köszönjük akkor mindenkinek, és jó utat hazafelé. Van jó srác.